Amíg a Földön két ember él, addig béke nem lesz. A szélsőségekkel nem feltétlenül van probléma. Akkor van probléma, hogyha a szélsőségek azok gyűlöletből vagy önös érdekekből alakulnak ki. A jelen világban, amikor szélsőséges helyzetek vannak, akkor szélsőséges megoldások kellene. Nyilván, ha valaki elkötelezett egy ügy mellett, azzal nekem semmi problémám nincs. Én magam is elég sok ügy mellett köteleződtem már el, de ez nem jelenti azt, hogy nekem ettől jogom lenne mondjuk ráerőszakolni az én nézeteimet, gondolataimat másokra. Ha valaki másokat nem tart tiszteletben, akkor azt könnyedén tudjuk szélsőségesként értelmezni. Ez egy baromi egyszerű háromszög, Isten haza család, és akkor ami ezen belül van, az üdvös számunkra, szerintem lehet azért többes számba is nyugodtan beszélni, tehát erről ezt írta körül a Csongor, ami pedig ezen kívül esik, azt abszolút elutasítjuk és elvetendőnek, elkerülendőnek, vagy adott esetben legyőzendőnek tartjuk. Mindannyian szeretnénk egyfajta hazát, de a haza az, ahol jól érezhetjük magunkat, ahol nem üldöznek minket azért, akik vagyunk. Keressük a másokkal való harmóniát. Ez gyakorlatilag az egyetlen, ami biztosan közös a legtöbb vallásban. Ez az elsősorban szerintem mindenki a családot említi. Én is így vagyok ezzel, és akkor nyilván ehhez kapcsolódik mondjuk egy iskolai szocializáció, nagyváros, vidék is bele tud ebbe a kérdéskörbe játszani. Most, hogyha valaki egynemű párként találta meg a maga boldogságát és gyereket szeretne, ez gyakorlatilag a legkonzervatívabb logika. A digitalizációnak óriási jelentősége van. Most már tényleg az határozza meg a fiatalokat, és nagyon negatív irányban határozza meg a fiatalokat. A közösségi médiának a legújabb kori verziója egyfajta véleménybuborékot alkot körülöttünk, amelyek megváltoztatják azt, hogy mi hogy látjuk a világot. A jelen generációt a legjobban ezeken az online tereken keresztül tudják befolyásolni. Így lényegében az egészséges gondolkodásmódukat megváltoztatni, amit mondjuk ha meg is kapnak a család által, akkor az online tér teljesen elgörbíthet és elvihet egy más irányba. Hogyha egy fiatal nem találkozik az ő véleményével ellentétes véleményekkel, akkor egyre jobban bele tud sodródni a kirekesztő szélsőséges ideológiákba. Szerintem fontos lenne egy ilyen egységes oktatási rendszer, egy egységes erkölcs, amit akár cenzúra által is lehetne befolyásolni. Arról kéne oktatni a gyermekeket, hogy hogyan gondolkozzanak kritikusan, hogyan tudjanak értelmezni kérdéseket, hiszen az információ az gyakorlatilag két kattintással elérhető. A jelenlegi fiatalság szégyelli magyarságát, és ez esetben nagyon fontos kiállni minden egyes helyzetben, hogy igenis vállalt fel büszkén a magyarságodat. Akár az online térről beszélünk, akár a hétköznapi térről. Én is azt gondolom, hogy a deviáns kisebbségnek a véleménye az igenis sokkal nagyobb teret kap és sokkal hangosabb, mint a normális többségnek a véleménye. Ezek a csoportok szeretnék azt mondani, hogy de igenis mi létezünk, igenis mi ugyanígy ide tartozunk, legyünk mi akár melegek, vagy zsidók, vagy cigányok, ettől függetlenül mi ugyanúgy magyaroknak tekintjük magunkat, de ez még nem jelenti azt, hogy ők szeretnék megmondani azt, hogy mindenki hogyan viselkedjen, ez nem jelenti azt, hogy kirekesztenék azokat, akik nem tartoznak ezekbe a közösségekbe, hanem egyszerűen csak a saját érdekeiket képviselik, főleg azért, mert ezek az érdekek folyamatos nyomás alatt vannak. Liberális közhiedelem, hogy a normalitást azt mindenki saját maga dönti el, hogy számára mi normális, hát ez abszolút nem így van. Ez egyszer el lett döntve, és az marad örökké. Az ember mindig is sokszínű volt, sohasem volt az, hogy csak és kizárólag egyféle modellben tudod gondolkodni. Meg kell tanulni, elfogadni, hogy nem értünk egyet bizonyos dolgokban, és ne próbáljuk meg ezért bántani, kirekeszteni, és kvázi elpusztítani az ő véleményét. Sok esetben már azt mondják, hogy az az egészséges, hogyha mindenki más, és próbálják a fiatalokat befolyásolni, azokat, akiknek nincs meghatározva még az identitásuk. Azokat a válaszokat, hogy vajon miért vagyunk itt, mi az élet értelme, mitől leszünk boldogok. Ezeket a dolgokat, ha mi készen adjuk a gyermekeknek, akkor nem teszünk jót ezzel, nem leegyszerűsítjük az életüket, hanem biztos, hogy valamilyen szélsőség felé toljuk el őket, vagy azért, mert nem fogja érdekelni őket a világ, és úgy gondolják, hogy mindent tudnak már róla, vagy pedig azért, mert egy olyan ideológiát adunk át nekik, amiben egyébként ők maguk nem hisznek, hiszen nem a saját tapasztalatokon alapul. Erőszakos propagandát folytatnak ott, és ugye
Mi tudjuk a legjobban azt, hogy ezt főképpen a baloldal végzi, mivel mi a Facebookon nem kapunk erre lehetőséget. Minket onnan folyamatosan tiltanak, és nem tudunk megnyilvánulni. Szólásszabadság mindig volt, és sohasem. Nem kényszerítjük a fiatalokat arra, hogy elgondolkozzanak, hogy vajon ők miért felelősek ebben, vajon ki lehet ebből kerülni, vagy el lehet jutni innen valahová. Tehát ezekre nincsen szükség, és ezzel gyakorlatilag egy ilyen világmagyarázatot kapnak a szélsőséges kirekesztő ideológiáktól. Békességre törekszem, kompromisszumra általában nem, szóval mindig is kiállok a saját nézeteim mellett, de nem lesz béke sohasem a Földön. Nem szabad magunkat tévhitbe ringatni. Úgy képzelem el a világot, és benne a nemzeteket, mint egy család, ahol ugye nyilván vannak konfliktusok, vannak érdekellentétek, de mégis az a cél, hogy együtt tudjunk leülni vasárnap ebédelni. Ezt a fajta együttélést kell megtanulni, és megtanítani ahhoz, hogy egyfajta társadalmi harmónia megteremtődhessen, és nyilvánvaló, hogy sokkal jobb harmóniában, mint háborúban élni.